Simán. Van neked? A Youtube-on. Van Simán. neked? Gondolom luxus palotában él. Az egy ilyen... Kell nekünk a Youtube-ra? Hát ez tök jó, ezzel világszár lesz, el. Ott jönnek a lányok. Ott a... Na most melyik? Igen, igazad van, mert teljesen igazad van. Melyiket választanál? Hát vigyában még olyan van. Összeronthagattam, mi a baj? Hangosabban beszéltek, hogy hallani. Mi a baj? Az a baj, hogy álljon alsó, aztán megfordul, és már lesz olyan a fejlődés. Igazad van, igazad van. Igen, igazad van. Szép válaszod, gratulálunk. Gratulálj már. Eddig nyertél 5 forintot. Eddigi nyeremény 5. Johnny, kérdezz be tőle, tud-e szambázni? Tudsz szambázni? Csa-csa-csa. Magam megvonyok. Már fel. Nem baj, most egy másik címmel is fel. Szereted a fiúkat? Szereted a fiúkat? Azt nem mondom, csak a fizék. De hol lesz Pedofil. Pedofil. Bazd meg, ez lesz, a kajak? Az olyan? Milyen édesek. Beszarom. Pedofil. De Kína. Gyere, Kína! Nem is Kína, Kína. Ez jó lesz szórakoztató. Beszarod, beléptél egy szögbe. Ottó püsületszel? Vagy szarul. Bazd meg, jó táncol. Melyik a házad? Az a konténer vagy a... Mi a ház? Melyiket válasz? A konténer Hol laksz? a nagy ház. Csak ez iskola, és ebben nem tudsz. Mi? Ez iskola? Igen. Ez nem Ez kórház. Ja, igen, ez itt dolgozol. Hát, itt vagy főnök, hát nem vagy ezzel. Megszűnt? Az jó lenne! Az tök jó, akkor vedd át a kórházat. Várjatok, melyik évet írod most? Most a 2010-et, a 2012-et, vagy a 2003-at? Csak kettő beugrató kérdés. 2010 vagy 2003? Na. Figyelj, nehéz. Ez jó volt. Akkor jöppek elalusztad a 7 évet. Kína! Na, Kína. Na, hanyadik évet írjuk? Kapsz rá 10 másodpercet. 1, 2, Jó. Jó. Vigyázz, előtt az autó. Az is az alkalmazottal? Figyelj, kezd el rendőrszülést. Mert egy jó rendőr lenne Otto. Hát Otto miért nem vagy rendőr? Hogy ahelyett, hogy doktor vagy. Figyelj már. Megmutatnak ilyen föl. Miért nem vagy rendőr ahelyett, hogy doktor vagy? Jó dolog. Nem kukás, jó orvos. Tényleg doktor vagy? Hogy kell újra? Ja. Táncoljál már egy picit. Otto! Kaja kell Vigyázz fogadni. oda! Vigyázz. Az a izés változik. Megköszönöm. Nem az igazgató. Hát de az előbb meg azt mondtad, hogy a főorvos. A fűtős igazgató. Hát a főorvos. Oké. Ez nagyon király, de mit vettél? Hát ez mindent. A táncodás. De az jó. Na, gitározz nekünk, hogy énekelj hozzá. Gitározz el az izét. Tudsz énekelni? Otto, tudsz énekelni? Ja, énekelj már, Kiskacsa fürdi. Na, kis Otto fürdi. Na, énekelj el a bocsi-bocsi. Na, a bocsi-bocsi énekelje van. Segítünk. Én nem foglalkozom. Nem? A táncolással foglalkozik. Ja. Na, akkor mit tudsz? Na, énekelj ezt, hogy bocsi-bocsi tarka. Nem is tudja milyen. Akkor Segíts! Énekeljetek együtt duettet! Segíts! Otto, vigyázz! Bocsi-bocsi tarka! Seplős tarka! Itt van az igazgató bácsi.